Sziasztok, most jön a harmadik verzió, a grafitruda szénruda hegesztő fegyverzet. Ez egy pisztolyos foglalat, látjátok, mit sikerült, hogy megoldanom benne, ez ott van a videóban benne. Pillanat. Nagyon fontos különbség a motori részhez képest, hogy itt már nincs mechanikai rezgés. A rudat fixen határozottan rá kell szorítani az anyagra, és a keletkező elektromos ív fogja összeolvasztani a fémeket. Nézzük meg először a megengedett anyagvastagságot. Ez a módszer kifejezetten a nagyobb keresztmetszetű fémekhez készült. A gép 0,4 mm átmérőtől egészen 2,5 mm átmérő vastagságig terjedő húzalokat, lemezeket és lapos fémeket képes megbízhatóan átforrósítani és összeegeszteni. De mivel tudunk összeegeszteni? Nézzük az anyagpárosításokat. Vastag vörös réz vezetékek esetén 0,4 mm felett minden vörös rezet ezzel kell heggeszteni. Vastag vashúzalok és lemezek esetén masszív vaskötésekhez, valamint kábelsarok rögzítéséhez is használjuk. Sárga réz és bronz esetén vastagabb kiviteleknél működik, de itt van egy szigorú szabály. Sárga és a bronz esetén heggesztő fegyverzetbe kötelezően a legkisebb átmérőjű fejet vagy rudat kell befogni, hogy elkerüljük az anyag elégését. Szénrudas eljárás igazi mérnöki csodája azonban a vegyes és különleges fémek összeolvasztása. Képesek vagyunk vele szinte minden nem vasfémet egymással keverezve összehozni. Vörös rezet ezüsttel, bronzot ezüsttel, vagy rézzel, sőt nikkelt is rézzel vagy vassal. Akár olyan különleges kötéseket is megcsinálhatunk, mint az ezüstöt a vassal, vagy az acéllal, amit régen ezüstözött érintkezők acélrugók rögzítésénél alkalmaznak a gyárban. Végül pedig itt van a gép egyik legnagyobb trükkje, a kemény forrasztás elve, vagyis két vas összeköttetése rézzel, két vastagabb vashúzal közé egy vörös rész darabot helyeznek el, majd grafitrúddal egyszerűen ráolvasztják a rezet a vasakra kötőanyagként. A szénrúd koncentrált hője alatt fémek úgy folynak egymásba, mint a vaj, és egy tökéletesen vezető elszakíthatatlan közés hoznak létre, ott, ahol sima forrasztás már rég elbukna.